Említetted, hogy fizikus vagy, te pedig matematikus, ezt az ittszert azért nem hagynám ki, hogy megkérdezzem, tehát ilyen körben mikor kerülök még egyszer, hogy megkérdezzem, hogy ti hogyan látjátok ezekkel a területekkel foglalkozó emberek között, most itt különösen a tudósokra gondolok. Ugye a vallásos emberek sokszor szokták azt emlegetni, hogy hát a tudósok között is rengeteg vallásos van, ami most vagy igaz, vagy nem. De hogy ti hogyan látjátok a ti környezetetekben, akik a matematika, fizika világában mozognak, azok között az emberek között mennyire találkoztak vallásos emberrel? Az évfolyamokról tudunk beszélni, mert ott ismertem nagyjából, hogy erről mit gondoltak az emberek, nem feltétlenül mindenkiről. Az arány, azt mondanám... Ugye ez meg fiatalkor volt, azért azt tegyük hozzá. Ez régen volt. Nem erre akartam célozni. Nem pont erre akartam célozni, csak azért fontos, én azt gondolom az ember életében, hogy mely korszakában vizsgáljuk. Tehát dátumot is tudok tenni hozzá. 94-ben végzett az évfolyamom, úgyhogy ilyen 51-53 éves emberekről beszélgetünk, és egy 40 fős évfolyamból, akiről tudom, hogy ők kifejezetten aktívan vallásos. Tehát azt jelenti, hogy mondjuk tényleg templomba járó szinten, vagy legalábbis mindenképpen egy erős meggyőződés, ez körülbelül 4-5 ember. Tehát egy olyan 10%-a, azt mondanám az évfolyamnak. Hát egészen konkrétan tudok említeni 2 darab szaktársamat, akik hídgyülekezetisek. Kicsit furcsa nekem, mert ők kicsit fundamentalistábbak. Az volt meg érdekes, hogy az egyik ezek közül, a 2 ember közül egy hölgy, és tudjuk, hogy hogyan állnak a fundamentalista keresztények az ilyenekhez, de mégis előfordul az ilyesmi, és ezen kívül igazából nem került elő soha ez a téma. Talán bennetek is felmerült akkoriban, hogy ez hogy lehet? Tehát ezt hogy lehet összeegyeztetni, hogy így 100%-ban világi dolgokkal foglalkozó ember, aki tisztán látja, kell, hogy lássa dolgokat, különben nagyon rossz a szakmájában, lássuk be. Szerintem mind a matematika, mind a fizika terén elmondható, ezt gondolom, bár olyan szinten nem értek egyikhez sem, mint így nyilvánvalóan. De hogy akkor ezt így hogyan jön ez össze így a vallással? Őszintén szóval nagyon sok oka lehet. Néhányat. Nyilván van egy olyan hagyomány szerint, tehát, hogy a szülőktől családi jön, és akkor nem kérdőjelezünk meg. Na de hát tehát ezek már azért felnőtt korú emberek. Igen, csak hogyha van egy adott állítás, amit az ember egész életében hall, mondjuk 10-20, akár 30 évig, közektől függően. Semmi más nem hall, vagy nem tudom. Akkor egyes, hogy kevésbé fogja megkérdőjelezni, és kevésbé fog emiatt utána nézni. Hogy mégis van-e jó indokom arra, hogy ezt a dolgot elhiggyem, amikor mindenki körülöttem azt mondja, hogy de ez így van, és ez igaz, miért foglalkozna vele? Tehát, hogyha konkrétan most arról beszélünk, hogy mondjuk a matematikusok körében mennyi ateista vagy teista van, igazából ezt ott lehet megfogni, hogy vannak-e matematikán alapuló istenérvek. Mert azokban nyilván mi jobban belelátunk, de egy teljesen más típusú érv, ami mondjuk nem tudom, kozmológiát használ, most csak mondtam valamit, abban már lehet, hogy nem látunk bele annyira, nem értjük annyira jól, vagy mondjuk magában mondjuk matematikusként a logikában kicsit jobban benne kéne lenni, de őszintén szóval mindenkit meg tudnak győzni, akár rossz érvek is. Nem vagyunk otthon minden egyes területben. És akkor ezzel válaszoltam arra a kérdésre is, hogy mégis a tudósok körében hogy lehet annyi vallásos ember? Nekem is az a tapasztalatom, bár valóban nem beszéltünk erről sokat annak idején, ami azt gondolom, hogy onnan jön, hogy azt gondolom, a lelkiismereti szabadság az azt gondolom, hogy a legtöbbünknek, vagy szerintem egy bizonyos, nagyon minimális szint fölött az egy evidencia kell, hogy legyen. Tehát ez nem olyan, amiben turkáltunk, vagy nagyon felkérdeztük volna egymást. De amennyire tudom, az esetek többségében így nőttem föl a válasz, és az, hogy mi a vallásosság, ugye az egy hát erről ti többet tudtok, mint én, de hogy ez egy nagyon széles spektrum, és amikor fölnő, és esetleg elkezd kérdéseket föltenni az illető, akkor azt gondolom, hogy mindig nagyon sok eszköz van, amivel tudja racionalizálni azt, hogy kaptam valamit, na jó, akkor bizonyos dolgokat ilyen
szimbolikusan, vagy átvitt értelemben gondolok, vagy nem kell már olyan komolyan venni, de már annyira hozzátartozik az életemhez, minden vasárnap elmegyünk, és akkor én egy sokkal egy ilyen deista, egy ilyen nagyon elvont Istenben hiszek mondjuk, de gyakorlatilag azért járok el a templomba, mert jót ülni, ismerem, a gyerekkoromra emlékeztetnek a dalok, stb. Tehát sokféleképpen lehet kötődni úgy, hogy esetleg már nem annyira szó szerint értelmezi, mint mondjuk gyerekkorában, és mégis megmarad a kapcsolat. És utána viszont olyan furán néz rám, amikor azt mondom, én tök evidenciáként kezelem, hogy tehát többször is kaptam már ezt a kérdést, amikor így rám néz az ember, és hogy te tényleg ateista vagy, ez a őszinte ijegység, és akkor én meg úgy nézek rá, hogy te hogy? Te hogy lehetsz? Igen, és akkor nézzünk egymásra, és ez nagyon szórakoztató, de tökre értem, hogyha ez a gyerekkorodtól az életed része, akkor ez megmarad úgy, hogy lehet, hogy már nagyon sok mindennel ők is máshogy látnak, de bizonyos dolgokat így kiemelnek ebből a hagyományból, és megtartanak a saját életükben. Eltesznek talán egy olyan polcra, úgy értelmezem, amit mondtál, ahol valahogy a racionalitással össze tudják valahogy hangolni, úgyhogy élhető legyen ez a helyzet ő számukra is. Jó,